Legkevesebb heten meghaltak, többen eltűntek Brazíliában, ahol a Furnas-tavon egy vízesésnél leszakadt egy magas sziklatömb, és az éppen alatta haladó csónakokra zuhant. Több tucatnyian megsérültek. Az óriási darab kő legalább két hajót talált telibe. Az esetről készült amatőr felvételek bejárták az internetet. Búvárokat és helikoptereket is bevetünk a helyszínen, folyik a nyomozás. A hatóságok szorosan együttműködnek a szemtanúkkal, a családtagokkal, mondta Edgard Estevo, a tűzoltóság parancsnoka. A São Paulo-tól 420 kilométerre északra elterülő tó, amely valójában egy víztározó, és a vízesés népszerű turista látványosságnak számít, amelyet gyakorta keresnek fel vízitúrázók. Egyelőre nem tudni, mi okozhatta a tragédiát.